Köszöntöm a kedves nézőket az Időrostában. 2 héttel ezelőtt Békés megye ügyeivel foglalkoztunk ebben a műsorban, most pedig örömmel jelentettem, hogy Somogy megye kerül sorra, aminek azért is különösen örülök, mert jó lehet, én már sokszor elmondtam, mert nagy lokálpatrióta vagyok, hogy az ország másik részében, Csongrád megyében születtem, Szentesvárosában. De hogyha meg kellene nevezni a 3 kedvenc megyémet, különböző okok miatt Somogy feltétlenül köztük lenne, és talán kiderül majd ebből a műsorból, ennyit a személyes részéről, hogy miért szeretem különösen Magyarországnak ezt a vidékét. Szeretettel köszöntöm a stúdióban Kassai Lajost. Szervusz, jó reggelt kívánok! Szervusz, szeretettel köszöntöm a nézőket, és ezek szerint 2 lokálpatrióta ül ennél az asztalnál, mert mindenem Somogy. Igen, és éppen ezért is kértünk meg, hogy fáradj be. Azt hiszem rólad mindenki tudja, hogy a magyar és a nemzetközi lovasíjászat atya vagy, hogyha szabad így bókolnom. De túl ezen, ami Somogy megyét illeti, és talán üssük is itt fel a képzeletbeli krónikát, az egyik legősibb területe, már az Árpád-korban is valami különleges ősi keleti varázsa van, legalábbis a Koppány István szembenállásból kiindulva ennek a vidéknek, és azt hiszem, hogy az egész történeti Magyarországon nem lehet még egy ilyen változatos, domborzatilag, népi összetételében, kultúrájában változatos megyét említeni. Hát ha magát a Kaposvölgyét nézzük, ugye az végig lakott volt. A népvándorlás korának minden hulláma megtelepedett a Kaposvölgyébe. Találunk szkíta kori bronzhegyeket, amik a szkitákra utalnak. Ugye nyilvánvalóan engem elsősorban a hadászata érdekel a népvándorlás korának, hiszen a lovasíjászattal, ezzel a harcmodorral foglalkozom. Tehát minden, ami ahhoz köthető, az számomra központi szerepet tölt be. Hát a nyílhegyeken keresztül már lehet látni, hogy a szkíták, aztán később a hunok, majd az avarok, hiszen Kaposmérőben egy jelentős avartemető van, ami azt jelentette, hogy ott egy komoly avarkori település volt. Majd erre az avarkori településre jönnek a magyarok, és Mére állítólag egy honfoglaláskori vitéz volt, ahonnét Kaposmére, majd Mérő kapta a nevét. És több ilyen elnevezés is akad a megyében, erről majd később beszélünk. Szokás egy-egy nagy történelmi személyiséghez kötni népeket, népcsoportokat. Árpád népének nevezte az egykori magyarságot talán László Gyula. Milyen volt Koppány népe, és mi maradt meg a régi somogyi emberekből manapság? Hát nagyon érdekes, ugye, mert a Koppány szinonimája a nem kereszténységnek, a kereszténységgel való szembenállásnak, a pogányságnak, holott tudjuk azt, hogy Koppány keresztény volt, bizánci keresztény volt. Isten igazából itt nem a kereszténység és a pogányság állt egymással szemben, hanem egy politikai viharok dúltak ebben az országban. És hát István az jelentős német lovagokra, hadakra tudott támaszkodni, és így le tudta verni Koppányt. Soha nem fogjuk megtudni, hogy alakult volna a történelem, hogyha nem a nyugati, hanem a bizánci kereszténység lesz a magyarok elsődleges vallása. Ugyanis, hogyha a Koppány győz, akkor szó nem volt arról, hogy a pogányság került volna előtérben, a bizánci kereszténység, ami talán egy kicsit toleránsabb volt akkor, mint a római. Azt hiszem, hogy megyében vannak Koppányról elnevezett nem csak települések, kis falu részek, hanem felteszem, hogy lenni szokott ilyenkor dűlők, fák, meg más tereppontok, amelyek megőrzik az egykori Koppány folyó, török Koppány, tehát ezt lehetne sorolni, úgy Koppány nevéhez tényleg sok minden kötődik Somogyba. Lajos, milyenek a somogyi emberek? Mi az, ami megkülönbözteti őket más magyaroktól? Egyáltalán beszélhetünk-e sajátságos helyi jellemvonásokról, gondolkodásmódról? Én azt gondolom, hogy a somogyi ember borzasztóan vegyes, hiszen a tatárjáráskor, a török dúláskor szinte teljesen lecserélték Somogy megyének a lakosságát. Nagyon sokféle náció keveredik Somogy megyébe, ettől függetlenül hihetetlen erősek a tradíciók, és még egy dolog, ami nagyon erős, hogy a magyarságban, amit Pap Gábor fogalmazott meg, hogy olyan, mint egy befelé nyíló virág, egyszer csak kinyílik, tehát amíg egy olyan történelmi szituáció van, hogy ez a kultúra nem tud mozdulni, lásd kommunizmus, amikor el vannak folytva a nemzeti érzelmek, el vannak folytva a nemzeti értékek, de abban a pillanatban egy kis levegőhöz jut, egy kis fényhez jut, azonnal kibomlik és szinte robban, így került be a lovasíjászat is, hiszen a lovasíjászat
a Somogyban született meg, és onnét indult el világhódító útjára. Jelenleg 16 ország a tagja ennek az iskolának, és pont a múlt hétvégén került sor egy világtalálkozóra, több mint 50 lovassal, 180 lovasíjásszal, és ez egyre erősödik. Tehát Somogy megye jelenleg a lovasíjászat központja, mondhatjuk így. Mindenesetre ebbe az utolsó gondolatodba kapaszkodva, valóban az jót tesz az országnak is, hogy végre van valami, ami nem Budapesthez kötődik, mert képletesen szólva Japántól Kanadáig mindenki feltette a térképre Somogy megyét, és azon belül is a kisebb-nagyobb településeket. Ez azért jó dolog. Ez egy nagyon nagyszerű dolog, és hát azért is örülök ennek, mert a világ minden részéről ide érkező emberek megismerik a magyarok kultúráját, és hát borzasztóan, tehát megmondom őszintén, amikor én neki láttam a világtalálkozó szervezésének, én azt mondtam, hogy 2 évente lehet egy ilyet csinálni, mert az Egyesült Államokból, Kanadából, Kínából, Új-Zélandról biztos, hogy nem fognak ide utazni évente. De azt mondták ezek az emberek az első után, hogy ez annyira tetszik nekik, hogy ők évente feltétlenül szeretnének jönni, úgyhogy az idei így lett megszervezve, és óriási sikerrel. Hát ennek lesz egy nagyon komoly felfutása, és hát, hogy milyen összefüggések vannak, hogy pont Koppány földje ez, és hogy ott indulnak újra ezek a tradíciók, azt a jó Isten tudja. Amikor a múltkor nálunk jártál, ugye ez az idei újévi beszélgetésünk volt, sok mindenről beszéltünk, de a lovasíjászattal kapcsolatban nem kérdezte meg egy fontos dolgot, hogy minden hagyományőrzési tevékenység rendszerint 2 szintre bomlik. Vannak a tisztességes lelkes amatőrök, és ez nagyszerű dolog, hogy tovább visznek valamiféle örökséget, és vannak, akik profi szinten űzik ezt. A lovasíjászatban meg lehet különböztetni ezt a 2 szintet, és egyáltalán fontos a fejlődés. Hát vannak emberek, akik szeretnének választ kapni az élet nagy kérdéseire, és úgy gondolják, hogy ezt a lovasijászaton keresztül kapják meg. Ezek azok az emberek, akik szívvel, lélekkel, kőkeményen küzdenek, és minél mélyebben próbálják belásni magukat a lovasijászatba, és természetesen önmagukba, hiszen ez egy befelé vezető út. Aztán vannak emberek, akik a világ nagy kérdései elől menekülnek el a lovasíjászatba, és azt mondják, hogy én nem akarok már a 21. századból, szeretnék egy kicsit kilépni ebből a taposó malomból, ebből az európai könyöklésből, és szeretnék egy kicsit olyan vizekre elvezni, amik nem kötődnek ehhez a korhoz. Tehát ez a két alapvető embertípus találkozik és ütközik, hiszen ezeket az embereket nagyon nehéz egy mederbe, egy rendszerbe tartani, mert aki a megismerés útját választotta, az keményen küzd és dolgozik, aki pedig egy kicsit szeretne elpihengetni ebben a rendszerbe, ő neki fontos az, hogy szép ruhákat vegyen föl, fölépítse a jurtáját, neki talán inkább a külsőségek fontosabbak. Ez egy állandó ütközőpont, de minden normális dologban így van, én azt gondolom. 11 néhány évvel ezelőtt, amikor Rózsa Sándorról könyvet írtam és filmet készítettünk, akkor a filmben bemutatóján egy néző jelentkezett, és azt mondta, hogy jó volt a film, de hamis, mert nem ilyen lovak voltak Rózsa Sándor korában. Ez jutatja eszembe azt a kérdést, hogy mindenfajta jó szándék ellenére, hogyha most itt teremne váratlanul Koppány vagy Árpád valamelyik vitézek közöttünk, és megnéznék Kassai Lajos munkásságát, akkor lehet, hogy itt az íj húrjának az anyagától a lóig egészen más tapasztal, más látna, mint ami az ő korában volt. Komolyra fordítva a kérdést, mennyire fontos a rekonstrukció a lovasíjászatban, vagy mennyire önálló gondolkodásmód ez már nálad? Megint 2 terület van. Tehát akkor, amikor egy kulturális kérdéssel foglalkozok, és mondjuk azt, hogy a hagyományőrzéssel, tehát a múltnak egy bizonyos korszaka van a figyelmem központjában, akkor 2 gondolkodásmód van. Az egyik az, amit én követek, hogy nem az ősöket kell követni, hanem azt, amit az ősök követtek. Tehát elsősorban számomra az a fajta szellemiség, látásmód, életfilozófia, ami ezeket az embereket mozgatta és működtette, számomra ez az elsődleges kérdés, és én vígan használom a 21. század vívmányait. Aztán van egy olyan csapat, aki a hagyományőrzésben pontosan azt a célt tűzte ki maga elé, hogy lehetőleg minden korhű anyagokkal, korhű technológiákkal, tehát az úgy legyen. Mind a 2-nek nagyon fontos szerepe van, én úgy gondolom. Nemhogy nem üti magát ez a 2, hanem hihetetlen módon egészíti ki egyik a másikat. Hogyha valaki lovasíjászattal akar foglalkozni, akkor mi a jó módszer, mi a jó eljárás? Először próbáljon ő maga tegye meg az első lépéseket, vagy hogyha szükségét érzi az elején, akkor azonnal keresse meg azokat, akik jól értenek ehhez?
nincs második lehetőségünk első benyomás megszerzésére. Tehát nagyon fontos az első kép. Borzasztóan fontos, nagyon fontos az, hogy aki ezt a dolgot elkezdi, az szépet és jót lásson, és már a helyeset tanulja meg. Egyébként aki lovasiász akar lenni, pokolra kell annak menni. Az jut erről eszembe, hogy te is egyedül fedezted fel az egésznek a lelkiségét, hiszen hosszú évekig tulajdonképpen egyfajta önfejlődéssel értél el arra a csúcsra, ahol most vagy. Hát rengeteg hibával, rengeteg zsákutcával, rengeteg tévúttal, rengeteg kínszenvedéssel jutottam ahhoz a tudáshoz, amit ma tudok. Én szeretném, hogyha ezeket a kitérőket már nem kéne bejárni az engem követő generációknak, hiszen akik az én vállamon állnak, azok sokkal messzebbre látnak nálam. És itt a következő generáció, aki lényegesen jobb, nagyobb teljesítményeket fog lerakni az asztalra, és mélyebben fog tudni belelátni ebbe a tevékenységbe, mint én. Te, aki a lovasiászat alapítója vagy, tudsz még valakitől tanulni? Mindenkitől. Én úgy gondolom, hogy aki azt gondolja, hogy már nem tud tanulni, az a legnagyobb zsákutca szerintem a világon. Minden nap és majdnem, hogy mindenkitől lehet valamit tanulni. Ez azt hiszem, hogy végszónak is jó, ezt mindannyian így gondoljuk, bármivel is foglalkozzunk az életünkbe. Köszönöm szépen Kossuth Lajosnak a beszélgetést. Köszönöm a lehetőséget.